Gracias, señor Schmidt. 2 minutos ahora para el señor Bexey. Köszönöm a szót. Nagy pillanathoz érkeztünk, hiszen most döntött a parlament és később jogi értelemben a tanács arról, hogy az első volt KGST és Varsói Szerződéses állam beléphet a közös valutaövezetbe. Gratulálok Káza jelentéstevőnek a nagyszerű és kiemelkedő munkához. Örömmel fog el, hogy Szlovákia teljesítette mindazokat a feltételeket, melyeket számszerűen állított a szerződés a belépés feltételeiül. Ez egy 10 éves munka eredménye. Fontosnak tartom, hogy valóban csak arról nyilvánítsunk véleményt, hogy ezeket a feltételeket a jelentkező ország teljesítette el, hiszen máskülönben diszkriminálunk tagállamok között azt szerint, hogy korábban vagy csak ezután lépnek be. Ezért nem exaktan definiált fenntarthatósági kritériumok, elsősorban az infláció vagy az adósság terén, vagy a reálkonvergencia nem lehetnek számszerű és külön vizsgálat tárgya a jelentésben, hiszen minden eurozóna tagállamnak egyformán meg kell adni a tagság első pillanatától a bizalmat, hogy a fenntarthatósággal élni fog, pláne ha kicsi és csökkenő adóssága van más klubtársakhoz képest. Ez a bővítés további menetében lényeges kérdés. Nagy a szlovák kormány felelőssége. Az árfolyam befagyasztásától, vagyis júliustól kezdve bizonyítania kell, hogy nem csak saját belépés érdekli, hanem a régió többi országáért is felelősséget visel, és ennek fényében minden rendelkezésre álló eszközzel féken, vagyis a referenciahatáron belül tartja az inflációt, igazolva azt, hogy nem párosul felelőtlenséggel több kollégánk és az EKB azon alapos és jogos félelme, hogy a hihetetlenül nagyméretű árfolyam középeltolás után nem tudja Pozsony vagy nem akarja fékezni az importált és a felzárkózásból eredő drágulási nyomást. Másrészt nem itt, hanem külön kell rendezni a bővítéssel kapcsolatos rendezetlen kérdéseket, úgy, mint hogy idejében nyújtsák be a kérelmet a jelentkező tagállamok, hogy mit értünk a bizottsági véleményalkotás és a döntés közötti időszak fegyelmén, hogy mi a reál konvergencia fogalma, vagy meddig reális az árfolyam stabilitás teljesítése felértékelés esetén. De ezt nem most szelektíven és diszkriminatívan kell rendezni, ezért tartózkodni fogok attól, hogy ezeket a kérdéseket most megszavazzam. Köszönöm, elnök úr, a szót. Gracias, colega. Tiene la palabra por 1 minuto y medio.